Fokozzuk kisé a játék hevét. Unom ezt az infantilis bábutologatást. Ez majd egy kicsit elámítja a szép Ashley-t. Gondoskodik az evakuációs tervről. Hallottál róla? De menj arra, ott találkozunk. Maga is hozhat 2 segítőt. És én is. Értem, mikor? Ma este. Pontban 6 órakor. Viszlát, Mike? Most jön a java, kicsim. Most jön a java.